Mi a matematikus kedvenc desszertje? A pite. Móriczka osztályában a tanár szidja a diákokat. Gyerekek, ti annyira hülyék vagytok, az osztály 80%-a meg fog bukni matekban. Erre Móriczka. De hiszen nem is vagyunk annyian. Matematikus bemegy az étterembe és pizzát rendel magának. Kihozza a pincér, majd a következő kérdést intézi a megrendelőhöz. Mondja, 6 vagy 12 szeretre szereteljen fel az ön ételét. Matematikus megijed és visszakozik. Ó, ugyan, hagyja csak 6 szeretet. Hát 12-t én nem bírnék megenni. Egy mérnök, egy fizikus és egy matematikus Skóciában egy vonaton utaznak. Egyszer csak meglátnak egy dombtetőn egy fekete bárányt. Ekkor a mérnök felszólal. Uraim, hát ezek szerint Skóciában feketék a bárányok. Erre a fizikus. Nem, kolléga. Azt tudjuk csak kijelenteni, hogy Skóciában van legalább egy fekete bárány. Erre a matematikus. Kollégák, maradjunk a tényeknél. Skóciában van legalább egy olyan bárány, melynek legalább az egyik oldala fekete. Hétvégén az apuka ellenőrzi a gyereknek a matek jegyeit, meglát egy egyest, bam, levág neki egy taslit. Majd odaér a magyarhoz, ott is lát egy elégtelent, bam, levág neki még egy taslit. Majd odaér az énekhez, ott viszont a gyerek 5-ös kapott, de az apuka mégis leüt neki egy harmadik pofont. A gyerek könnyével küszködik, majd megkérdezi az édesapját. Hát de édesapám, én ezt nem értem. 5-ös kaptam énekből. Hát de mégis miért kapom a pofont? Majd apuka feldúltan válaszol. Mondd, fiam! Neked egy matek meg egy magyar egyes után még volt kedved énekelni? Figyelem! Matek történelem kombinált érettségi feladat következik. A 4. Béla 20 év alatt 32 törvényt hozott. Akkor 15 év alatt 10 törvényt hányadik András hozott? A matematikus az az ember, aki nem halmozza az élvezeteket, élvezi a halmazokat. Tanárnő a rendőr gyerekéhez. Pistike! Az volt a házi feladat, hogy ha valaki 5 kilométert tesz meg óránként, akkor mennyi időbe telik neki, mire megtesz 18 kilométert? Miért nem csináltad meg a házi feladatot? Hát, tanárnő, az apukám segít, de sajnos még mindig úton van. Egy másik kedvencem, amikor a matematikus bemegy a patikába. Jó napot! Szeretnék kérni egy doboz B12 tablettát. Jó napot, de hát sajnálom, nem tudok adni, ebből kifogytunk. Jó, de akkor mi van helyette? Hát van helyette B6. Nem baj, akkor abból adjon 2-t.